Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. A három kérdőjeles jóslás. Mi az ő gondolata? Hogyan érzi magát és mit fog tenni? Ez egy általános kivetés, de megvan arra a lehetőség, hogy kérd tőlem ezt a jóslást, vagy egy másikat. A díjam jóslásonként 4000 forint. Az indiai asztrológia szerint azon a napon, amikor ez a videó megjelenik, március 9-én, a hold a Satabisa holdházban van, az indiai asztrológia szerint. Lefordítva ez azt jelenti, hogy 100 félelem, vagy 100 gyógyulás, 100 szerencse. Mi döntünk. Ha vannak félelmek, akkor itt vannak blokkok. A gyógyulás vagy a szerencse nem tud belépni az életünkbe. De ha áttesszük magunkat a félelmeken, a bizonytalanságokon, akkor ez a nap szerencsét hozhat, vagy megvan a gyógyító erő. Ezen a napon, március 9-én van egy jó kapcsolat Vénusz bolygó és Neptun bolygó között. Neptun bolygó utal az álmokra, az elképzelésekre. Ha megvan a hit ebben, akkor ez szerencsét hoz, hiszen ez az álom megvalósul, különösen ami a szerelmi dolgokat illeti. De ha mi hölgyek, hiszen Vénusz bolygó szimbolizál bennünket, hölgyeket, ha mi bizonytalanok vagyunk, vagy vannak félelmek, hogy csalódás ér bennünket, és inkább olyan visszahúzódóak leszünk, akkor lehet, hogy ebbe az irányba terelődnek az események, mert például akkor ő sem jelentkezik, és emiatt van a szomorúság, a csalódás. Tehát mi hölgyek legyünk aktívak, keressük a kapcsolatot, félelmek nélkül. Merkur bolygó közeledik egy jó kapcsolathoz Plutó bolygóval. Plutó bolygó jelentheti a belső erőt, a hitet. Plutó bolygó utalhat szexuális témákra. Plutó bolygó jelentheti a hatalmat. És Merkur bolygó, az jelenti a mozgást, a cselekvést, a kommunikációt, vagy szerződéseket. Tehát itt lehet egy jó hír a napokban, vagy ami a politikai eseményeket illeti, akkor itt felmerül a kérdés, ki uralkodik mifelett, és kinek van szava, és kinek nem. És megnézzük, hogy mit mutatnak a kártyák. Az ő gondolata itt felül látható. A kereszt jelenthet vallási témákat. A kereszt jelenthet találkozást is, amikor a sors utatok újra kereszteződik. A kereszt utalhat döntésekre is, hiszen ő elérkezik az élet útján ehhez a kereszteződéshez, és elgondolkozik most azon, hogyan tovább, milyen irányba, és döntésekről lesz szó. Amit ő keres, azt mutatja a fa. Ez lehet egy szép környezet a természetben, vagy jelentheti a biztonság érzetét is, ahol ő le tud gyökerezni, mint például ebben a párkapcsolatban. Itt rendeződnek bizonyos dolgok, és a fa jelentheti a gyógyító erőt is, hiszen utal egészségügyi témákra is. Lehet, hogy ezen a területen dolgozik, és most lesznek munkahelyi változások. Hogyan érzi magát?
Itt a hegy jelenti a problémákat, a nehézségeket, néha az ő hideg-rideg tartását, amit a hegy még jelent, a téli hónapokat. Tehát a téli hónapokban nem volt könnyű, de most a tavasz kezdetén segítenek az egerek, hiszen ott, ahol az egerek megjelennek, felfalnak valamit, és akkor az már nincs ott, az egerek eltávolítják a nehézségeket, megváltozik a hozzáállása, a tartása. Lesz egy kis melegség, elmúlik ez a hideg-rideg tartás. Mit fog tenni? Ő áll itt a középpontban, és elvárja azt, hogy te odafigyelj rá, vagy legyen egy meghívás, hiszen kimondod azt, hogy találkozni akarsz vele, látni akarod őt. Mint ahogy a Vénusz-Neptun kapcsolat, ami egy szép kapcsolat, de ha félsz vele találkozni, vagy félsz kimondani az érzelmeidet, akkor előfordul, hogyha visszahúzódó vagy, hogy csalódás ér mindkettőtöket. Tehát nála vannak elvárásai, meg akar látogatni téged, találkozni akar veled. Akkor is, ha a múltban volt ez a hideg-rideg tartás, itt a kutya azt jelenti, hogy most barátságosabb lesz veled. Ez a kutya jelenti a hűséget is, hogy ő hűséges hozzád. Barátilag közeledik, hűséges hozzád, de vannak elvárásai, mert ő áll itt a középpontban. Mi fűz össze benneteket? Erre utal a magyar kártya, amit a férjem készített, a rovás írás kártya. Itt az S betűről van szó. Ez lehet valakinek a neve, mint például Sarolta, vagy Sándor. Lehet egy helység is, mint például Salgótarján, vagy Sárvár. A régi írásmód itt középen van, és ennek van egy szimbolikus jelentése. Ha én megnézem a képet, nekem egy sátor jut eszembe. Az is S betűvel kezdődik. És az jelenthet kempinget, vagy jelentheti az otthonotokat is, hogy együtt vagytok, hogy találkozni akartok, hogy lesz közeledés. A német nyelvű területeken van ilyen hasonló írás, amit rúnának nevezünk. Ugyanilyen írásmódot nem találtam a rúnában, csupán hasonlót, ez a rúna kártya, de ha megfordítom, akkor tényleg ugyanaz, mint itt. Ez a kártya jelenti a tűz elemét, és ez a férfi mutat két irányt. Az egyikkel szimbolikusan feléget valamit. A múltat, mindarra, amire nincs már szüksége, hiszen ez a kártya jelenti, hogy bizonyos dolgokat magunk után kell hagyni, szimbolikusan magunk mögött felégetni. A másik irány, ahol kiépül valami, ami jelenti a lelkesedést. Ez is a tűz eleméhez tartozik. Tehát itt van két irány, és mi döntünk. Hasonlóan, mint a Satabisa holtházban. 100 félelem, vagy 100 szerencse. Mi döntünk, melyik irányba tekintünk. Hasonló a jelképe ennek a kártyának. A napi energia az itt látható. Én valahogy imádom ezt a táró csomagot, holott a képek nincsenek mindig összhangba a jelentéssel, a táró kártyák jelentésével, de én a képre koncentrálok, hiszen számomra ez beszél.
Itt tulajdonképpen justícia istennőről van szó, ami jelentett egy bírósági ügyet, erre utal itt a mérleg. És a kard jelenti itt a döntéseket. Ez tényleg lehet egy bírósági ügy, ami most lezárul. Azt is jelentheti a kép, hogy benne vagy, vagy voltál egy bizonyos helyzetben, ami igazságtalannak tűnt, és ezt le akarod zárni. Amit számomra itt a kép még jelent, munka otthonról, vagy internet kapcsolatok, és a mérleg jelenthet párkapcsolatot is. Hogy mit jelentenek számodra a rovás íráskártyák, vagy a rúna, vagy ez a tárókártya, azt persze leírhatod a kommentárba. Vagy ha tetszett a videó, örülnék annak, ha lájkolnád, vagy jelentkeznél a csatornámra, meglátogathatsz a Facebook oldalon, és ebből kettő van, Dendera Medici, vagy Dendera Susanna Medici, ahol naponta megjelenik a Maja naptár. És én kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Denderám!